Az első videóról sajnos nem tudok sokat mondani, mert nagyon kevés információ van erről a videóról, mégis híres a paranormális hívők körében. Ez a felvétel rendkívül furcsa. Bár a videó nem tartalmaz elég kontextust, csak annyit, hogy a férfi régóta küzdött paranormális aktivitásokkal, az otthonában és körülbelül minden be van kamerázva a házában pont ezekért. A hálószobai kamera egy nagyon hátborzongató dolgot rögzített éjszaka, amikor is ez történt. Nézzétek! A férfi felemelkedik az ágyról hirtelen, mintha egy erő megragadna a lábát és felhúzná szinte a plafonig. A férfi annyira bepánikolt, hogy az ágy másik végébe ugrik, és próbálja megérteni, hogy mi is történt. Hát mit nem mondjak, nem ez a legjobb ébresztő, amit kaphat valaki. Második. Ouija tábla. Ebben a videóban egy Brandon Costa nevű férfi valami egészen ijesztő dolgot él át, akit egy furcsa hang ébresztett fel az éjszaka közepén a szobájában. Előveszi a telefonját és felveszi a furcsa eseményt. De amit rögzít, az mélyen nyugtalanítja. Brandon szerint néhány nappal korábban játszott a Ouija táblával, ezért úgy véli, hogy ami azon az éjszakán történt, annak köze lehet ehhez. Összességében ez az incidens a lelke mélyéig megrémítette. Nézzétek! Ay, cabrón. No manches. ¿Qué era eso? No. Ay, cabrón. Ay, cabrón. No manches. ¿Qué era eso? No. Ay, no manches. Itt a videóban egy arc látható, ami egyenesen Brandonra néz, mielőtt eltűnik a szem elől. És ha ez még mindig nem lenne elég, a hálószoba ajtaja hirtelen magától becsukódik előtte. Tudván, hogy a Ouija táblával játszott, a nézőket nem lepte meg, ami történt, de amivel találkozott, az egyértelműen ijesztő. Vajon ki vagy mi lehetett az? Írjátok meg kommentbe. Harmadik. Iskola. A következő videóban egy középiskolai díjátadás gyakorlat látható, ahol valami nagyon érdekes dolog történt. Egyik délután, miközben egy csoportvégzős diák gyakorolt az ünnepségre, az előadó teremben lévő kamera felvett valami igazán szokatlant, ami az egész tanári kart és a diákokat is megrémítette. Először az ajtó nyílik ki magától, aztán valami más is történt. Ezt figyeljétek. Okay, we don't want any broken ankles tonight for graduation. So then we're going to talk about individual accomplishments a little bit, and we'll move you off to the side before other stuff starts. Odd? Just a change in air pressure, or was that a friendly ghost, Mr. Baker? Thank you, sir. And then, let's see, then we'll talk about STEM. Először nem érdekelte az igazgatót, mert úgy gondolta, hogy csak a szél volt az, aztán pedig történt ez. Programs and how we're trying to grow those, and also maybe a little bit about growing the sports programs as well. And then we'll talk about your individual achievements, and how you guys have really taken leadership. Everybody to give us their science. There it goes again. Yeah, it's like one of those where like Walk over, and then Cal Connors,
name, come over. Emily Rodriguez. And, el az értelmét annak a gondolatnak, hogy ez csak a szél volt. Az egyik diák sapkája csak úgy lerepült a fejéről. Olyan, mintha a kalapját egy hirtelen erős mozdulattal lelökte volna valaki, vagy valami. Az igazgató döbbenve nézte, hogy mi is történt, és senki sem értette ezt az egészet. Ezután gyorsan befejezték, és másnap megmutatták, hogy az ajtó az nem automatikusan nyílik, de